Igazi csókolom! Ugye olyan ember még nem volt, aki legyen az akármi. És amikor nekem mind ingyenes, és nekem ez nagyon jó, hogy... Rendben. Mert már az régen volt. Lehet, hogy gulyásleves lesz, lehet, hogy élesztős. Élesztős. Nekem nincs nagyon jó ismerősém, mert kettőnek is van microbakery-je. De hát ahogy minden nap. Nézd csak, itt az első mindenes. Parancsolj. És akkor ugye az mindegyik általában ilyen 5-10 perc. I won't tell you. My particular one is made with boiled potatoes, wheat flour, fresh yeast, salt and water. That's my grandma recipe. I've been a chef since 97. Yeah. All this is in the books. None of that in the books. I truly learned that from my grandma. When we were a child and we said to her to make some donuts, she always made langos instead because the ingredients much less and it doesn't cost much. Yeah. You know, and then we will keep opening and closing the cupboard and dipping into cinnamon sugar and the jam and whatever we had at home as kids. And how do you like it? Yeah. Good? Yeah. All fresh, Papa, you see, all fresh. Smetana? Spicy paprika? Nézd csak, figyelj ide! Gyere, ezt nézd meg! Meg ilyet is lehet még.